Sziasztok! Úgy döntöttem, hogy kiültetem a paradicsomot ide a kinti ágyásba, és szeretném nektek megmutatni, hogy milyen módszerek, milyen trükkök vannak, amivel biztosíthatjuk a lehető legszebb paradicsom palántákat, meg a legerősebb paradicsom palántákat. És a kiültetésnek a módját is megmutatom, hogy én hogy csinálom, és néhány trükköt is mutatok, amivel biztosabbá válik, hogy az esetleges fagyos szentek ne okozzanak problémát. De első lépésben azt szerettem volna nektek itt megmutatni, hogy látjátok, ez, amit körülbelül 2-3 hete kiültettem, ez pedig, amit a palánta nevelőbe, az üvegházba neveltem. Ég és föld. Legalább 3-szor nagyobb, sokkal szebb az a növény, mint ez, de nagy valószínűséggel azért ez is túléli. Szóval azért csak óvatosan a kiültetéssel, mert nem biztos, hogy palánták túlélik, vagy legalábbis fejlődnek. Az első trükk, ami nem is tűnik olyan nagyon-nagyon extrának, de hogy hova ültessük. Ültessem ide középre, vagy ültessem ide a szélére. Hát én azt mondom, hogy valahol a kettő között kellene megtalálni az arany középutat. Ne ültessük nagyobb bentre, mert akkor nagyon-nagyon bent lesznek a túlsó felén lévő gyümölcsök, de hogyha ide nagyon a szélére ültetjük, akkor ez a barabás téglakő, ez elszívja a nedvességet, és hát sokkal többet kell locsolni. Ültetőgödör. Látjátok, én egy viszonylag mély gödröt ások, és majdnem nyakig elültetem a növényt. Erre azért van szükség, mert minél mélyebbre ültetjük, annál mélyebb rétegekből tudja kiszívni a nedvességet a növény, plusz ezeknél a ízeknél, ahol a levelek voltak, gyökeret tud ereszteni. El lehetne fektetni, és ugyanígy megoldani, viszont szerintem ez azért nem annyira ideális, mert ez a laposabb cselepekre, hogyha mondjuk egy vájúba vagy egy dézsába ülteted, akkor érdemes, hogy minél nagyobb területet tudjon behálózni a gyökérzete, viszont hogyha mélyebbre ülteted, akkor jó eséllyel mélyebben fog találni tápanyagot és vizet, és ez nagyon-nagyon fontos. Látjátok, szinte nyakig elültetem. Ez nagyon-nagyon fontos, későbbiekben ez majd nagy szolgálatunkra lesz. Természetesen én most kicserélhetném a földet, és tiszta komposztot rakhatnék bele, de nincs értelme, mert ez a föld, ami itt van, ez, hát majdnem cserepestre ültettem. Szóval ez a föld, ez majdnem 100% kék komposzt. És már vissza is temetem, és majdnem kész is vagyok. De most még nem tökéletes az ültetés. Mivel én annó néhány bazsalikomot is vetettem, és azok most már kikeltek, ezeket én kipalántázom köré. A paradicsom és a bazsalikom azok nagyon jó barátok, és nagyon-nagyon hasznos segítője lesz majd a paradicsomnak ez a bazsalikom. És még egy dolgot teszek, ültetek még ki ide melléjük bársonyvirágot. És ezzel az ültetési kompozícióval, ide a túlsó felére is szeretnénk bársonyvirágot ültetni, csak még mivel oda el kell ültetnem még arra egy paradicsomot, ezért mindenképpen várok vele, hogy majd amikor lent van a paradicsom, akkor csak a közöket kelljen bársonyvirággal kitölteni. Bársonyvirág fog segíteni nekem a gyökér zónát védeni, a bazsalikom megóvja a különböző repülő kártevőktől, és hogyha véletlenül jönne olyan időjárás, akkor az egészet le fogom fűmóccsal takarni, vastagon, és meg fogom védeni fűmóccsal a növényemet. Igazából, hogyha a következő fűnyírást meg fogom ejteni, akkor az egészet be fogom takarni majd friss fűnyesedékkel. Ezzel biztosítom majd, hogy a talaj ne száradjon ki, és hogy a lehető legjobb védelmet biztosítsam a talajnak is, meg a növényeimnek is. Lassan itt az ideje, hogy kiültessük a paradicsomot, szóval munkára fel. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!